A bölcsességnél hasznosabb terhet egy vándor sem cipelhet magával. Ezzel a viking mondással fogadják az ide látogatókat a Reykjaviki repülőtéren. Éreztük, hogy jó helyre érkeztünk. Célunk a ránk váró tanulmányúttal az volt, hogy megismerjük Izland civil szervezeteinek működését, és kiderítsük, hogyan járulnak hozzá a helyi természet- és környezetvédelmi problémák megoldásához. 2 hetes kintartózkodásunk során a SEAS nevű fogadószervezetünk egyik lakása szolgált főhadiszállásként. Az első néhány napban táborvezetői képzést kaptunk, amit Sonja, a SEAS egyik munkatársa vezetett. A felkészítő során saját bőrünkön tapasztaltuk meg, hogy milyen játékokkal lehet közelebb hozni egymáshoz a tábor résztvevőit. Ezzel megalapozva későbbi nyári táborvezetői munkáinkat a projektben. A SEAS önkéntesek segítségével felfedeztük Izland természeti értékeit is. Utunk elsőként délnek vezetett a Szigetországban, ahol víg fekete bazaltköves partján kergetőztünk az Atlanti-óceán hullámaival. Természetesen a sirályhojszák mellett a vízesésekről sem feledkeztünk meg, és megtekintettük a Szélandsfoss és Skogafoss zuhatogokat, melyek a híressé vált 2010-es nagy vulkánkitörés körzetében találhatóak. A program során egy nagy állatvédő szervezet, a Nemzetközi Állatjóléti Szövetség izlandi projektjébe is betekinthettünk. Ziggy, a szervezet munkatársa elmondta, hogy Izlandon gazdasági céllal vadásszák a közönséges barázdásbálnát és a csukabálnát. A zsákmány legnagyobb részét a helyi éttermekben szolgálják föl, többnyire külföldieknek. Az előadás után a belváros utcáin önkénteskedve turistákat kérdeztünk esetleges bálnahúsfogyasztási szándékukról. A program zárásaként hajóra szálltunk, hogy saját szemünkkel is lássuk a Reykjaviki öböl csukabálnáit. A bálnavédelmi program fontos eleme, hogy a turistáknak élve is bemutassák az állatokat. Ezzel a tevékenységgel egyben egy jövedelmezőbb megélhetési alternatívát is teremtve a halászoknak a bálnavadászat helyett. A tengerhez nem szokott csapat egy része a bálnák mellett az ebédjét is viszont látta. A fővárosba visszatérve megtapasztaltuk, hogy milyen változékony az izlandi időjárás. Évente körülbelül 1200-1400 külföldit fogadnak, és további 200-300 izlandit küldenek a határaikon túlra. Megismerkedtünk a SEAS alapítójával, a kolumbiai származású Oscarral is. Oscar elmondta, hogy a szervezet elsősorban olyan táborok és programok szervezésével foglalkozik, amelyek környezettudatosságra, közösségfejlesztésre és kulturális értékek megőrzésére fókuszálnak. Lehetőséget teremtenek arra, hogy külföldi önkéntesek hasznos munkát végezzenek Izlandért. Oscartól megtudtuk, hogy a SEAS programjainak finanszírozása 60-70%-ban az önkéntesektől származik, mivel az ideérkezők fizetnek a táborokban való részvételért. Az Egyesület fennmaradó bevétele Európai Uniós és egyéb nem állami támogatásokból áll össze. A Reykjaviki látképhez is hozzátartoztak az ehhez hasonló óriási gleccserjárók. Ezekkel a monstrumokkal a sziget belső, állandó hóborítással rendelkező területeit is megközelíthetik. Egy álmos szürke reggelen a Nordic House kulturális központba látogattunk el, ahol a környező parkot teljes talajcserével és az invazív növényfajok kiirtásával természetszerebbé alakították. A területen egy tanúsfény segítségével mutatják be a reykjaviki lakosoknak az éjszakokra jellemző madárfajokat. Egyik utunk elvezetett Izland legnagyobb környezet- és természetvédelmi civil szervezetéhez. A Landvernd vezetőjével olyan aktuális környezet- és tájvédelmi problémákról beszélgettünk, mint például egy észak-déli irányú összekötő országút kialakítása és a különleges tájképi adottságokkal rendelkező felfölddel tervezett erőművek megépítése. A Fuglavent madárvédelmi szervezet ornitológusa segítségével egyik napunkat a Bakatjön-tónál indítottuk. Sok egyéb madárfaj mellett találkozhattunk pehelyrécékkel, ollókkal és csigaforgatókkal is.
Láthattuk az énekes hattyút és halálát. A szíces önkéntesek vezetésével busszal jártuk be a híres izlandi aranykörutat is. Első állomásunk a Kerid stratovulkán krátere volt, amelyet a 2 lépcsős Gullfoss, azaz aranyvízesés követett. Majd jöttek a várva várt gejzírek, köztük a rendszeres kitöréseiről híres Trokkul. A körút utolsó állomása az eurázsiai és észak-amerikai lemezszegélyek határán található Thingvellir Nemzeti Park. Valószínű, ilyen szép idő lehetett akkor is, amikor ezen a helyen 930-ban megalapították az Altinget, vagyis az izlandi parlamentet. De mi az ismét nagyon hirtelen kerekedett hóviharban is jól éreztük magunkat. A Mógésá erdőrezervátumban egy erdészeti kutatóközpont munkatársaival is eltöltöttünk egy napot. Az elméleti fejtágítást követően a gyakorlatban is hozzájárultunk a terület kezeléséhez. 2 hét izlandi kopárság után felüdülés volt erdőben sétálni. A sziget vegetációja igen szegényes, mindössze 470 növényfaj található Izlandon. Az ország területének közel 40%-a kietlen pusztaság. A 9. században a sziget 25-40%-át még erdő borította, azonban a 10-11. századra ezeket a területeket mezőgazdasági céllal feltörték. Jelenleg az ország kevesebb, mint 1%-a erdőterület. Az Izlandon töltött 2 hetünk alatt hasznos tapasztalatokkal gazdagodtunk a civil szervezetek hatékony működésével kapcsolatban. Reméljük, még visszatérhetünk ide.